Jó estét kívánunk! Köszöntjük a Szárszó TV nézőit! A Szárszó suliban a január a fél évzárás jegyében telt, a február pedig programokban gazdag hónapnak bizonyult. Megemlékeztünk a Magyar Kultúra Napjáról, az alsó tagozatosok mese délutánon látták vendégül az óvoda nagy csoportosait, és a tavaszt várva Mackó napot tartottak. Focistáink Muzslán labdarúgó tornán vettek részt, ahol lelkes játékkal a hetedik helyet érték el. Ezekről az eseményekről már láthattak összefoglalót a Szárszó TV képernyőjén. Tódorné Sinka Mária szervezésében iskolánk diákjai bűnmegelőzési előadásokon vehetnek részt a rendőrség munkatársainak bevonásával. Az előadásokon a civil ruhás nyomozó ismertette a diákokkal a korosztályukra vonatkozó, leggyakrabban elkövetett bűncselekményeket, és kitért a fiatalkori bűnözés okaira, következményeire, valamint a büntetésekre. De foglalkoztak az internet veszélyeivel is. Tanulmányi versenyeken is megmérettették magukat iskolánk diákjai. Barangoljuk be a világot címmel országos tanulmányi versenyen vettünk részt. Az induló 105 csapatból iskolánk bejutott a legjobb 10 induló részére rendezett döntőbe. Stágül Sebestyén, Zsombok Levente és Zsombok Míra kapnak lehetőséget Dunaújvárosban az országos döntőn való részvételre. Felkészítő tanáruk Czakler Vivien. Iskolánk hagyományaihoz híven részt vett a Kazinczy Ferencről elnevezett szép kiejtési versenyen. A házi fordulónk még januárban került megrendezésre, ahol helyi keretek között kompetens zsűri segítségével értékelték a versenyzőket. A továbbjutott versenyzők korcsoportonként képviseltették magukat és iskolájukat a balatonboglári elődöntőn. A 8. osztályból Zsombok Míra, a 6. osztályból Hegedűs Panna jutott tovább az iskolai fordulón. A balatonboglári elődöntőn Zsombok Míra 8. osztályos tanulónk 3. helyezést ért el. Felkészítő tanáruk Pozsonyi Zsolt. Az 5. osztályból Zsatkusárdi Lilian jutott tovább szép pontszámmal az Rényi Ilona matematika verseny 2. fordulójába, így 50 tanulóval mérhette össze tudását Siófokon. Felkészítő tanára Hídvégi Mária. Gratulálunk a versenyzők szép eredményeihez! Február 22-én iskolánk ökomunkaközösségének szervezésében a Balaton partján a gyerekek elbúcsúztatták a telet. Hangos zörgés, mondókázás és éneklés kíséretében az elsősök Réka nénivel vízre bocsátották kis hajójukat, amely elviszi a hideget és minden rosszat, ami a tél folyamán történt. Így már hivatalosan is jöhet a jó idő. Nekünk, 8-osoknak a továbbtanulás jelentette a legnagyobb feladatot. Az előző tanévben osztályfőnökeinkkel és szüleinkkel együtt számos pályaválasztással kapcsolatos rendezvényen, szakmai napon vettünk részt, több alkalommal tartottunk pályaorientációs foglalkozásokat, hogy minél inkább képességeinknek, elképzeléseinknek megfelelő irányba léphessünk tovább a középfokú beiskolázás során. 2023. január 21-én szombaton izgatott diákok özönlötték el a Siófoki Perczelmor gimnázium, valamint a Fonyódi Mátyás Király gimnázium épületét, hogy számot adjanak matematikai és magyar nyelvi tudásukról. Iskolánk 8. évfolyamának tanulói közül 22-en vettünk részt a központi felvételi vizsgán, hogy az elmúlt évek tanulásba fektetett munkáját mérlegre tegyük. Nem lehet okunk panaszra, a vizsgázóink zöme az országos átlag körüli pontszámot, ugyanakkor több tanulunk az átlagnál kiemelkedőbb eredményt ért el az írásbelin. A szülőknek és diákoknak február 22-ig van lehetőségük eldönteni, mely iskolákat, tanulmányi területeket jelölik meg a középfokú beiskolázási folyamatban az eredmények ismeretében. Az Arany János tehetséggondozó program keretében iskolánk 3 tanulója nyert felvételt a kaposvári Táncsics Mihály gimnáziumba. A diákok közül első helyen 7 fő jelölt meg gimnáziumi, 5 fő szakgimnáziumi, illetve technikumi képzést, míg 8 fő a szakképzésben szeretné gyarapítani tudását. A középfokú iskolák 2023. április 28-ig minden jelentkezőnek értesítést küldenek a felvételi eredményekről. Addig izgulhatunk.
Várva várt esemény a Szárszó suliban minden februárban a farsang, melyet osztályszinten rendezünk meg. Mindenki olyan jelmezbe bújhat, amilyenbe csak szeretne, és iskolánk diák önkormányzatának tagjai választják ki a legötletesebb jelmezeket. A délután a játékok jegyében telt minden osztályban igazi buli hangulattal egybekötve. Az itt készült vidám képekkel búcsúzunk. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! További szép estét és jó tévénézést kívánunk! Itt a farsang áll a bál, keringőzik a konál, csárdást jár a habverő, bokázik a mágtörő, csárdást jár a habverő, bokázik a mágtörő. Táncosra vár a kosár, a kávészem int neki, míg az őrlő pergeti. A kávészem int neki, míg az őrlő pergeti. Tündér, boszorkány. Itt a boszorkány a bár, keringőzik a kanál, csárdást jár a habverő, bokázik a mágtörő. Minek durrok a mozsár, táncosra vár a mozsár, a kávészem jön neki, még az ürő elveti, sejjel húj a vigalom. I'm so on fire.
hogy alakult, nem emlékszem semmire, csak arra, hogy nem voltam józas, megálltam meccsöpnyire. Az is lehet, elkábultam néhány percig fetrengve, felébredtem, s nem volt már ott csak az egyik kereke. Nincsen most már pici